Kedves testvéreim, vegyük kezünkbe Bibliánkat. A délutáni alapigét fogom venni, a délutáni alapigét fogom most délelőttre venni, és a délelőtti pedig az úrvacsoraig lesz. Egy kicsit érdekes megoldást választottam. Hallgassátok tehát, testvéreim, Mózes második könyvéből, a 33. fejezetből, a 12. verstől a 23. versig terjedő szakaszt. Tehát Mózes második könyvéből a 33. fejezet, 12. versétől szól hozzánk Isten igéje, áldáskérő imádságra, majd Szatmár Lajos testvért kérem az ige olvasása után. Így szól tehát hozzánk, testvéreim, Mózes második könyvéből a 33. fejezet, 12. versétől az ige. Majd ezt mondta Mózes az Úrnak: lásd, te azt mondod nekem, hogy vezessem ezt a népet. De nem adtad tudtomra, kit küldesz velem. Pedig azt mondtad, név szerint ismerlek téged, és megnyerted jó indulatomat. Ha valóban megnyertem jó indulatodat, ismertesd meg velem a te utadat. Hadd tudjam meg tőled, hogy megnyertem jó indulatodat. Nézd, ez a nép mégiscsak a te néped. Az Úr így felelt: megnyugtat téged, ha az orcád megy veletek? Orcám megy veletek? Mózes azt mondta: ha nem jön velünk a te orcád, akkor ne is vigyél tovább bennünket. Mi másból tudnánk meg, hogy én és a te néped megnyertük jó indulatodat, ha nem abból, hogy velünk jössz. Ez különböztet meg engem és a te népedet minden más népről a földszínén. Az Úr így szólt Mózeshez: megteszem ezt is, amiről beszéltél, mert megnyerted jó indulatomat, és név szerint ismerlek. Mózes pedig ezt mondta: mutasd meg nekem dicsőségedet. Az Úr így felállt: elvonultatom előtted egész fenségemet, és kimondom előtted az Úr nevét. Kegyelmezek, akinek kegyelmezek, és irgalmazok, akinek irgalmazok. Orcámat azonban nem láthatod, mondta, mert nem láthat engem ember úgy, hogy életben maradjon. És ezt mondta az Úr: van itt hely nálam, állj a kősziklára. És amikor elvonul dicsőségem, a kőszikla hasadékába állítalak, és kezemmel betakarlak, amíg elvonul. Azután elveszem kezemet, és megláthatsz hátul, mert orcámat senki sem láthatja meg. Eddig az ige, imádkozzunk. Urunk, az a kérésünk és vágyunk, hogy a mostani szolgálat, ige hirdetés, hallgatás közben is láttasd velünk dicsőséget annyira, amennyire az elviselhető, és ne ellenünkre, hanem javunkra, hogy áldásunk szolgáljon. Amen. Amen. Foglaljunk helyet is. Igényben láthatjuk, testvérek, hogy egy csodálatos bensőséges kapcsolatban Isten és Mózes között, az Úr szolgája között, és hát azt is kell lássuk, hogy az előzmény nem akármilyen.
Vágyott az Urat látni az ő dicsőségében, vágyott az Ural mélyebb közösségre. Van úgy, hogy az ember rutinból csinál dolgokat, igaz? Van úgy, hogy már úgy viszi a kötelességtudat és a mindennapok dolgait, nagyjából tudja, hogy mit kell ma csinálni, vagy holnap. Bizonyos értelemben ez biztonságot is jelent, mert nagyjából tudjuk, hogy mi vár rá. Persze nem minden, mert sokszor nem. Sokszor jönnek váratlan dolgok. Mózesnek sem volt elég az, hogy hallotta már azt, hogy mi lesz a feladata, hogy vezess tovább az én népemet. Nem volt neki elég, többet akar. Miért? Nézzétek meg az előzményt. Az előzménye aranyborjú. Az előzménye, hogy Mózes fönn van az Úrral a hegyen, megkapja a 10 parancsolatot, és amikor jön le, akkor látja, hogy a nép nem győzte várni, ezért megoldotta magának az Isten kérdését. Csinált magának. Áron pedig az ő testvére, a főpap, hát hogy is mondjam, kiszolgálta a népet. Nem mindig jó kiszolgálni a népet. Az ő kívánságaik szerint. Mindig az Úrra érdemes figyelni. Ez ugye a lelkészeknek különösen figyelmeztető üzenet nekünk, amikor Mózes történetét vizsgáljuk, hogy már lehet, hogy tetszik, ha úgy történik minden, ahogy a nép szeretné, de ugye Mózes öccse, Áron, hát azt mondja, hogy mióta akartunk, de ez lett belőle. Tehát a jó akarat még nem elég. Az Istenre figyelés sokkal fontosabb, és ebből lesz a jó irányba való haladás. Micsoda törés, hogy átmegy az Isten népe, az Isten közelében egy bálványimádásra. Bálványimádás jön, hogy aranyborút csinálnak, hódolnak előtte, áldoznak előtte a főpap. A nép akarata szerint. És tudjuk, a történetet jön a úgymond büntetés, 3000 ember meghal, Mózes haragja sem kevés, hiszen a lévitákat felszólítja, hogy írtsa saját családjából is azt, aki részt vett ezen a bálványimádáson. Saját családjából is. És mit látunk? Az, hogy Istenhez fölmegy Mózes imádkozni. Egy gyönyörű imádság az, amikor a népért könyörög. Egy gyönyörű szakasz az, szinte vele rendülünk, amikor összecseng a fülünkben az, hogy igen nagy vétket követett el ez a nép, mégis bocsásd meg vétküket, mert ha nem, akkor törölj ki engem inkább a te könyved. Annyira fontos volt számára a nép, közben jár a hegyen az Úr előtt. Hogy bár jól tudja, hogy bűnös ez a nép, mégis ott van térdein az Úr előtt, és közben jár, és azt mondja, nincs értelme az én életemnek se, hogyha ez a nép, ennek a népnek az élete tönkre megy. Csak azt törlöm ki, mondja az Úr, a könyvemből, aki vétkezett, és majd később ítélkezett. De azért ott van az Úrban is, ugye látjuk ebből személyességét, a harag. Hogy ennyire el tudott fordulni, mikor ő érte fáradt, ő érte dolgozott, küldte az üzenetet, a szövetség üzenetét, és a nép ennyire más srófra hangolódik. Nem más felé könnyen oda tud fordulni. Nincsen néha életetekben olyan, hogy könnyebb lenne dolgokat elengedni és odafordulni máshoz, ahogy édesget a világ, megvan a kísértés rá. De nem visz az életre. Nem jó irányba vezet, hanem a halál felé viszi azt, aki Istentől elfordul. Itt a történetben azt mondja az Úr, hogy nem megyek az én népemmel. Vezess tovább, majd angyalt küldök. Nem megyek veletek, mert félek megölni őket.
haragomban. A szent és hatalmas Isten haragja sem kicsi. De látunk valamit, ahogy telik az idő, ugye a táboron kívülre kerül, ugye a sátor, és a nép leborul, amikor megjelenik az Úr felhőoszlopban, és Mózessel úgy beszélget, mint egyik ember a másikkal. Olyan személyes a közelség és a közösség. És azt mondja az Úr Mózesnek, hogy vezesd ki népemet. Vezesd tovább. Tehát nem változott az Isten terve. Annak ellenére, hogy a nép ingadozott, nem változott az Isten szeretett terve, tovább viszi az ígéret földje felé, csak hát nem egyik pillanatról a másikra. A népet meg kell szentelni az úton, a népet át kell tisztogatni. Vezesd ki. Uram, ha megnyertem jó indulatodat, mutasd meg, hogy mit adsz mellé, meg mutasd meg az utat, amelyen járnunk kell, mutasd meg a te tervedet. Hányszor akarjuk látni a mi utunkat, hányszor akarjuk biztosan tudni, hogy Istenem, benne vagyok a te tervedben. Miért olyan fontos ez a hívő embernek? Mert látjuk azt, hogy amikor eltéved, mennyire veszedelmes helyzetbe kerül, és mennyire akar az ő akaratában lenni, mennyire vágyik Isten közelében lenni. Kettős ez a vágy. Egyik oldalról vágyik látni azt, hogy mi vár rá, és vágyik benne lenni az Isten akaratában, nem azon kívül. Ugyanakkor talán a kicsúcsosodása, hogy vágyik az Isten szeretet közösségében maradni és lenni. Nem csak úgy bandukolni, hogy az Isten népe vagyok, vagy az Isten népéhez tartozom, hanem élő közösségben lenni vele. Vágyik. A rutin munkában el lehet fáradni, el lehet bizonytalanodni a mindennapok dolgaiban, akár a munkahelyen, akár még a gyülekezetben is. Nem jártatok így néha? Hogy elfáradtatok egy kicsit egy területen? És mégis, amikor az Úrtól kéri, Mózeshez hasonlítunk ebben, nem csak az előjárók, nem csak a vezetők, nem csak a lelkipásztorok, hanem a gyülekezet minden tagja vágyik arra, hogy az Istennel élő szoros közösségben legyen, és jól értse az akaratát, és jó irányba haladjon tovább. Mózes is nagyon vágyott erre, és mutasd meg a te akaratodat, a te utadat. Egyértelműen kinyilvánítja, hogy mi a cél. Kánán földjére viszlek be benneteket. De nem mutatja meg egyik óráról a másikra, hogy na most ez és ez következik, vagy most ki fog megtámadni, vagy most ki fog neked keresztbe tenni, vagy most el fogsz fáradni, most kísértésért. Nem mondja meg minden órában, minden pillanatban. Többet tesz, megnyugtat téged, ha az én ország megy veletek. Nem mondja, hogy küld. Nem távolról figyeli, hanem ott velünk marad. Azt gondolom, ez sokkal több, mint tudni azt, hogy körülbelül mi következik ránk. Az, hogy én veletek vagyok minden napon a világ végezetéig. Új szövetségi nép. Még többet kaptunk. Nem csak felhőoszlopot, vagy világító tűzoszlopot, bár ezek is nagy dolgok voltak a maga idejében, hanem megváltót kaptunk. Szabadítóra. És az ő szent lelkét, szent szellemét a mai világban, hogy el ne tévedjünk. Nem kevesebb dolog történt velünk, mint annak idején. Fiát adta értünk. Mennyire fontos volt, hányszor és hányszor megújult az Isten népe életében az ő kegyelme. Hányszor lehajolt, pedig érdemelte ezt a kegyelmet Izrael népe? Ugye ismerős az özönvíz története. Megbántam, hogy embert teremtettem. Aztán saját választott népe hányszor fordult el, nem is tudom megszámolni a kezemet. Hányszor hajolt le újra és újra, hányszor gyakorolt kegyelmet és szeretetet, csak az ószövetségi néppel, már csak a pusztában is. Meg tudnád mondani, hogy veled hányszor gyakorolt kegyelmet az Isten, hányszor kezdett veled újat? Milyen hatalmas az ő szeretete és kegyelme.
Lehet, hogy néha elfárasztod őt, és mégis nem fárad meg az ő szeretetében. Lehajol újra, megerősít, ahogy Mózest is megerősíti a lábai hitét, megnyugtat téged, ha az én orcán megy veletek. Azt mondja Mózes, hogy ne is vigyél ki innen tovább bennünket, ha nem jössz veled, ha nem te leszel veled. Ez az új évet is jó így. Hát most már nem kezdtük, mert már negyed évnek a utóját kezdjük taposni, de azt gondolom, hogy akár az évet, akármit csak vele jó kezdeni. Hány és hány olyan dolog van, amelyben az embernek szüksége van az Isten vezetésére, útmutatására, tanácsára. Vizsgák előtt, hogy aggódnak a fiatalok, igaz? Emlékszünk még ezekre az időkre. Mennyi minden stressz van, még a szülőknek is. Vagy amikor az Úr hív és egy újabb szolgálati területre hív, ott is mennyire fontos, hogy az Úr megerősítsen benne, hogy jól értettük, jól hallottuk. Mennyire fontos talán, testvéreim, az, hogy természetünkből is fakad, hogy rád van szükségünk, Urunk. Mutasd meg akaratodat, még egy társválasztásnál is. Aki már utána van, könnyen beszél. Ugye könnyen beszélünk már, mert utána vagyunk, Terék asszony kicsoda találhat, és milyen jó, hogyha megtaláltuk. De amikor előtte voltunk, talán nem is volt olyan könnyű. Persze az Úrra bízni a legjobb ezt is. Abban az értelemben, hogy az Úrra figyelve keressük, válasszuk. Kevesen vannak már itt a jelenlévők közül, akik társválasztás előtt vannak, azért mégis szólok arról, hogy amikor visszaemlékszek, ugye az ember van, hogy keresgél, van, aki nagyon keresgél, a társválasztásban is, sok felé, nem biztos, hogy ez a legjobb megoldás. Emlékszem rá, hogy amikor úgymond sokszor dobog az ember szíve, de amikor úgy megdobban az ember szíve, hogy csak nem ő lesz az. Uram, ne az érzelmeim játszanak velem, légy segítségünk. Ugye vannak ilyenek az ember életében, és még mindig nem biztos önmagában, de az Úrban biztos lehet. Amikor aztán nem csak a szív dobban meg, hanem különböző jelzéseket kap az igén keresztül, a belső bizonyosságában megerősödik, oda-vissza erősödik a jel. És aztán a vezetés szintjére emelkedik, hogy igen, nem kell tovább keresgélni. Megtaláltam. Vagy köszönöm, hogy megtaláltam. Olyan jó, hogy az Úr ebben is folyamatosan vezet, és milyen jó, hogy megnyugvásra el az ember, amikor úgy dobban meg a szív, hogy ez tényleg az Úr is visszaigazolta. Akkor aztán persze, hogy az Úr megnyugszik. Látjátok, hogy mennyi terület van az ember életében, ahol szükségük van. Mondhatnám más módon is. Hol nincs szükségük az Isten jelenlétére. Igaz? Minden területen gyermeknevelés, gyermekvárás, az is egy csodálatos terület. Ott is, amikor én talán már elmondtam a gyülekezetben, hogy azt gondoltam, hogy minden rendben van, minden tökéletesen megy, időre jön a baba, kész. Ugye itt van az emberben ez a dolog, de hát ugye sok minden megelőzi, és imádságok érte. Aztán, amikor ott van, hogy nem is olyan természetes, hogy minden rendben menjen, akkor borul oda az ember igazán, hogy Uram, adj választ, mi a te akaratod. Uram, őrizd meg a születendőt, de azt is, aki hordja és megszülik. És ott is ott van az emberben. Ez is szinte bizonyos szinten próba, felkészülés. És amikor jön az igében a válasz, a megerősödés, megint a megnyugvás, és új erő a megfelelő időben, akkor megint éreztük, hogy hát Uram, köszönöm, hogy velem voltál. És az életnek hány-hány területén, testvéreim, hány-hány területén tapasztaljuk azt. Egyik pillanatban még ott tartunk majdnem, mint Mózes népe, vagy Isten népe.
pusztában megbotlik, nem figyel az Úr szavára, és nem abba az irányba megy, ahova kéne, és csak a bűnbánat, a megtérő szív segít, hogy újra helyreálljon az Istennel való egészséges szeretet, bensőséges kapcsolat. És Isten újra szól Mózeshez, szól újra az ő népéhez, szeretetéből, amikor odafordul, igazán vágyó és szomjazó szívvel megkapja a vezetést az Úrtól. Mózesnek nem azt mondta, hogy ez és ez lesz, ezt és ezt csinált, bár ilyet is mondott az Úr. Ugye, jöjj fel, megadom a népnek a törvényt, vagy vezess tovább a népet, további terveim vannak veletek, tulajdonképpen ezt mondja ki, és ráadásul nem vonom meg az áldást tőletek, az orcám veletek megy. Csodálatos. Több ez, mint amit ki lehetne fejezni szavakkal. Az élet, az áldás folytatása Izrael népének. Az élet folytatása mindennapi életünkben, hogy igen, ha vagyok az élet ura, velem van, és élted áldást ad. Kedves testvéreim, aztán amikor ebben megerősödik Mózes, és sokszor mi is megerősödünk ebben, emlékezzetek csak egy picit vissza, hogy hányszor erősített meg és nyugtatott meg az Úr, amikor bizonytalanságban voltál, egy-egy dolog felül. Jó visszaemlékezni, hogy békességet kaptál és bizonyosságot. Dicsőség Istennek ezért. Azt gondolom, hogy fölállhatnátok mind, és mondhatnátok a bizonyságtételt, hogy ekkor éreztem át, és győződtem meg arról, hogy mit akar az Isten. És már nem volt nehéz tovább lépni, tovább indulni. Dicsőség Istennek ezért. Kedves testvéreim, Mózes nem áll meg itt. Azt mondja, hogy most már tudom, hogy megerősítettél, de még többet akarok belőled, még jobban akarlak látni, még inkább közelebb akarok lenni hozzád, a személyes beszélgető viszonyon túl a te nagyságodból látni. Mint amikor a gyermek ott van az apja mellett, és még többet meg akar belőle ismerni, még inkább részesévé akar lenni az apai szeretetnek, vagy az anyai szeretetnek a gyermek, még többet tőled, ismerős az egyik énekben, még többet akar látni belőle, tudni, részese az életének. Kedves apák, ne vonjátok meg ezeket az időket a gyerekektől, mert utána nem nagyon könnyű visszapótolni ezeket az időket. Aztán azt mondja Mózes, mutasd meg nekem a te dicsőséget. Ugye amikor a tanítványok Jézussal együtt jártak, sok mindent láttak már, hatalmas csodatételeket, kicsitől a nagyig, ugye apróbbnak tűnőt mondhatnánk, de mind nagy dolog volt az természetesen, a halottámasztásig, az életre keltésig, az 5000 ember megvendégeléséig sorolhatnánk. A tanítványok mégis, amikor ugye a megdicsőlés hegyén, legalábbis a 3 átéli, hogy az Úr dicsősége ott van, Jézus Krisztus. Egy rövid időre ellenben a fátyol, az ellenvezett dicsőség, valamit látnak belőle. Figyeljétek meg, amikor azt mondja az Úr, hogy nem láthatod az egész dicsőségemet, mert nem bírnád ki. Belehalnál. Ember nem láthatja élve az Isten dicsőségét. És azt mondja, állj ide mellé. Ez egy furcsa kijelentések, ugye? Állj ide mégis mellé, és a hasadékba eltakarja, hogy meg ne jöjjön a villámlás, az a dicsőség, az az energia, ami átvonul. Nehéz ezt sokszor emberileg megértenünk, de mégis sejtjük. És aztán elvonul, persze csak
képeket látunk a Szentírásból felvillantani, Ezékielnél, a Kébár folyó partjánál, amikor villámlással, hatalmas jelenségekkel jelenik meg az Úr, vagy Ézsaiásnál, ugye Jeruzsálem templomában láttam az Urat, furcsa lehetett ez is számára, hogy csak az angyalokat látta az Urat, talán alig-alig, mégis úgy érezte, hogy magát az Urat látta, vagy hány és hány esetben Elizeus, ugye, amikor mennyei sereget lát, nagyon sokszor megmutatta az Úr magát, vagy János apostolnak Jelenések könyvének első fejezetében, amikor hátrafordultam, nagy hangot hallottam meg, fordultam és láttam, és az emberfihoz hasonlót láttam. És így nézett ki, fehér haja, aranyöv, izzó érc lábakkal, szeme, mint a tűzlángja. És ugye a megdicsőült Úr jelenlétét látta, vagy látomásban él, vagy valóságosan már nehezen kikutatható. Mégis megmutatott sok mindent az Úr. Te mikor láttad az Úr dicsőségét? Pont úgy, ahogy a Kébár folyónál nem valószínű, vagy úgy, ahogy János látta, de mégis hányszor vonult át már az Úr a te életedben, az ő dicsőséges jelenlétében? Hányszor volt már, hogy könnyek között sírtál, mert úgy kiállott az ő szeretet a te életedben? Hányszor volt, amikor imádságra jó meghallgatás jött, vagy életveszélyes helyzetben érzékelted azt, hogy most is ott van veled az Úr, válaszol és megtart? Mózes az elvonuló dicsőséget hátulról még megláthatta, hogy olvassuk az igéből, és testvérek, nem utólag veszünk néha észre az ő dicsőségéből valamit a mi életünkben, amikor elvonul. A szent és hatalmas Úr. Amikor visszaemlékezünk, hát ekkor is itt volt az Úr. Mint az Emmausi tanítványok emlékeztek, hogy repecsett a mi szívünk, amikor átvonult. Sokszor utólag adtunk hálát a gyógyulásért, amikor visszatekintettünk. Sokszor utólag esetleg egy-egy megpróbáltatásért, mert amikor benne voltunk, nem láttuk őt úgy, hogy akkor is ott van, de mégis ő segített föl. Ő adott erőt a gyászban. Ő erősített meg hitben, amikor elbizonytalanodtál. Az ő dicsősége hányszor átvonult a te életedben, csak sokszor nem vetted észre. De ha így visszatekintesz, ahogy Mózes is hátulról látott még valamit az Úr dicsőségéből, így visszatekintve hátulról, visszanézve az elvonuló, szabadító Úr munkájából a te életedben, légy hálás érte. Légy hálás, hogy az Úr annyi mindennel megajándékozott, bár ez a sok kegyelem, ami a te életedet, az enyémet érte, nem voltunk rá, és nem vagyunk rá méltó. Méltatlan irgalommal és szeretettel fordul hozzád és hozzám. De milyen csodálatos, hogy megragadhattuk azt. Milyen csodálatos, hogy most is ott van a mi életünkben az ő kegyelme. Megnyugtat téged, ha az én orcám megy veled. Ugye megnyugtat. Uram, csak veled, légy segítségül nekünk, hogy majd ott is, te nálad is, vagy a legnehezebb pillanatokban is, te vezess át bennünket. Hogy ez a nép, mégiscsak a te néped, hadd tapasztalja meg azokat a csodákat, amiket te még el akarsz végezni az életében. Amen. Amen.